Sziasztok, kedves szifonosok! Ahogy említettem, a mai nap Háló Dániel diákpolgármester a vendégünk, és ezt a videót előre leforgatjuk, és a hónap első szerdáján meg fogjátok kapni, mint ahogy a diákpolgármester fogadó órája is lenne. Ahogy említettem, Háló Dániel van velünk itt. Hogy érzed magad ebben a járványügyi helyzetekkel tarkított világban, hogy például az előző fogadó órád óta mi az, ami változott? Üdvözlök mindenkit én is. Hát lényegében ez a pandémiás helyzetre való tekintette ugye sok mindent megnehezít, tehát itt a gyűlésekre ugye próbáljuk azt is online véghez vinni, ott is az online próbáljuk magát a programokat is szervezni, már amit lehet természetesen, de hát igen, megnehezíti nekünk ez a helyzet az összes gyűlést, programokat, stb. Értem. Mióta vagy diákpolgármester? 2019. október óta. És ez hogy indult neked ez a gondolat, hogy te elindulsz ezen az úton? Hát magában az iskolánkban pályáztam a diák önkormányzati elnök címre, és aztán ezt sikeresen meg is szereztem. Aztán az intézményvezetőnk mondta, hogy van egy ilyen lehetőség, diákpolgármester választás lesz, és hogy ő ajánlaná nekem ezt, hogy induljunk el, próbáljuk, megnézzük meg, hogy mi lesz. Hát természetesen partner voltam benne, aztán elindultunk, véghez vittük a feladatokat, és sikerült megnyerni. Természetesen a stábommal, tehát ők nélkülük nem sikerülhetett volna ez. Említetted, hogy stáb. Ilyenkor hány főre kell gondolni, vagy ez milyen procedúra volt, hogy ezt a diákpolgármesterség címet ezt megszerezd? Hát lényegében volt egy kampányfőnököm, volt egy médiakoordinátor, aki az adott Facebook oldalt kezelte, ami jelenleg is az oldalam. Ezt kezelte, ezen kívül volt még, aki például a plakátozásban segített, grafikai dolgokkal segített nekem, de tehát segítettek nagyon sokan úgy is, hogy nem a stábomban voltak, hanem így a suliból, meg itt lényegében már a centrumból segítettek, tehát nekem a stábom az nem csak a Barostag intézményből jött, hanem magából a centrumból épült fel. Értelek. Meddig tart a mandátumod? 2021. októberéig. Értem. Milyen feladatkörökkel jár maga ez a diákpolgármesteri lét? Lényegében feladatkörök, hát képviselni a diákságot, ugye ünnepeken, akkor programokon, de egyébként egy sajtótájékoztató, interjú, mint akár ez is itt is, ugye azért próbálom a sokszínű diákságot képviselni, lehetőségek szerint a legjobban. Szóval lényegében ez programszervezés, de ugye az lényegében nem is az én dolgom, hanem a mi dolgunk, tehát itt a városi diáktanácsok gyűlésénél szoktunk programokon ötletelni, a következő hónapban milyen programokat fogunk véghez vinni, szóval lényegében ez. Tehát én is ugyanolyan vagyok, mint a többiek, csak nekem meg van ez a poszt. Értelek. És most lényegében a mostani helyzetre való tekintettel említetted, hogy programokat is terveztek és szerveztek. Így most minden elveszett, vagy van, amit meg tudtok valósítani az online térbe? Hát lényegében próbálunk az összes programmal úgy foglalkozni, hogy azt online valamilyen szinten meg tudjuk tartani. De például egy szabadtéri eseményt ugye nem tudunk online megtartani, tehát célba dobó versenyt azért elég nehéz. De azért próbáljuk a programokat is úgy szervezni, hogy azt online is tudjuk véghez vinni, és hát lényegében sajnos nagyon sok program ki is esik így. Hát azért, hogy az esetek többségében nem tudunk olyan online felületet biztosítani, ahol a különböző programokat meg tudnánk szervezni. Most beszéltünk arról, hogy akkor a járványhelyzet, ahogy véget ér, akkor lesz-e módotok folytatni az elképzelt tervet?
vagy nem tudom, van-e egy olyan elképzelt tervetek, ami így a fiatalsággal, mondtad a városi diáktanács üléseit, hogy most gondolom a járványhelyzet ideje alatt így akkor egy csomó rendezvény elmarad, amit szeretnétek megvalósítani, de valamilyen szinten tudtok-e készülni a következő járványmentes időszakra? Hát lényegében igen, tehát amikor a pandémiás helyzetet ugye eltörölték, ugye akkor már mi úgy készültünk, hogy akkor ebben az évben nem lesz második hullám, meg semmi ilyesmi, hanem mi tudunk mindent úgy csinálni, mint a régi kerékvágásban, és hát mégse. Sajnos, de egyébként az elképzelésünk az az, hogy például jövő évtől már ez nem lesz, és akkor hát, ha be tudnánk sűríteni azokat a programokat, amiket elterveztünk, ha minden jól megy, meg hogyha a helyzet is úgy adja. Szóval mi mindig, tehát az új évhez is úgy állunk, hogy eltörjük ezt az egészet, megjavul a helyzet, stb. Szóval én szeretném, hogy a programokat megtartsuk, aztán majd meg hát mindenhez úgy állunk, hogy a legjobbat hozzuk ki belőle. Értem. Most volt lehetőségük a fiataloknak föltenni pár kérdést számodra, azokból szeretnék egy párat felolvasni, hogyha benne vagy. Természetesen. Szóval az első kérdés az arról szólna, hogy milyen feladatai, lehetőségei vannak a diákpolgármesternek. Itt a feladatokról már egy picit beszéltünk, de például itt a lehetőségeknél, hogy ez mire jogosít föl téged az, hogy diákpolgármester vagy. Van-e valami, ami plusz azért, mert te vagy a diákpolgármester? Most nem tudom, ez így a városvezetés felé, vagy valamilyen irányba. Városvezetés felé nyilván. Tehát ott azért ez plusz, de mondhatom azt enyhén kiemelve, hogy a nyilvánosság szempontjából is plusz, néha jó, néha rossz, de igazándiból sok lehetőséget én nem is vártam ettől, mert én nem szeretnék kitűnni a tömegből, hogy én most a diákpolgármester vagyok, én szeretek a többiekkel egy szinten lenni, és velük együtt dolgozni. Értem, köszönöm. A második kérdés, hogy telik egy napod? Minden nap van valami diákpolgármesteri feladatod? Vagy mögötted van egy stáb, aki segít a munkádban? Hát lényegében egy napom úgy telik, mint minden normális diáknak. Én is normális diák vagyok. Aztán vannak olyan dolgok, amikor így hirtelen, meg előre megtervezve is számos ünnepségen, programon részt kell venni, ha nem húz semmit keresztbe a vírushelyzet. De egyébként igen, egy stábbal mögöttem, stábbal dolgozom együtt, akik mindenben segítenek, tehát ők nagyon segítőkészek, és igazándiból mi így együtt dobjuk össze az egészet. Beérkezett egy olyan kérdés, hogy a városvezetés mennyire nyitott a diákok ötleteire? Minden évben szokott lenni egy diák közmeghallgatás, ahol Szalai Ferenc polgármester úr is ott van, részt vesz, és meghallgatja a diákokat. Ugye le van bontva maga az egész stáb, különböző, tehát kulturális programok, sportesemények, stb. Így le vagyunk bontogatva, és akkor előterjesztik, hogy az elkövetkezendőben például egy street workout pályát szeretnénk megvalósítani, és akkor a polgármester úr végighallgatja, véleményt fűz hozzá, hogy ez mennyire hamar lehet véghez vinni, tehát így igazándiból én szerintem, meg azért a többség is azt mondja, hogy jó kapcsolata van a diákságnak, meg a városvezetésnek így egymással. Értem. Egy következő kérdés arról szól, hogy a pedagógusok mennyire vesznek komolyan egy diákpolgármestert? Hát lényegében komoly. Hát, van, aki nem tud rólam, valaki tud, van, akivel jó kapcsolatom van, aki miatt pont emiatt negatív, tehát nagyon sok véleményt kapok, megjegyzést, hogy kicsit sokat képzelek magamról, vagy hogy pont szerény vagyok, és nem, tehát embere válogatja. Én próbálok mindenkihez, tehát igen, ahogy te is mondod, próbálok mindenkihez úgy normálisan hozzáállni, tehát még hogyha ő felőle azért érzik ez a negatív vélemény,
kifejtés, akkor én próbálok ugyanúgy pozitívan hozzáállni, de egyébként ez így, tehát vannak jók is, vannak rosszak is, de többségében pozitív. Köszönöm a választ. Megválasztásod előtt mik voltak a céljaid, amit el szerettél volna érni, és mik azok, amiken dolgozol éppen? Hát, amit említettem is, ugye az iskolánkban, ugye a diák önkormányzati elnöki poszt, az lett volna, vagy az volt akkor a célom. Hát jelenleg az igazándiból az, hogy az összes programot, amit elterveztünk a srácokkal, azt véghez vigyük, mert úgy lesz azért színesebb a diák élet, főleg így az online oktatás terén, hogy mi hamarabb, hát ha kihevernénk ezt az egész dolgot, és próbálhatnánk színesíteni, mert ugye a 4 fal között online, hát nem tudom mennyit mozog az ember, meg mennyire érdekes úgy az egész iskola, közösség, stb. Tehát mindenki vagy mikrofonba hallja, vagy ugye mikrofonba beszélünk és úgy halljuk egymást, de nem látjuk, mert nem sok mindenki használ kamerát, szóval hát jelenlegi cél az, hogy ezt megvárni, még ugye elmegy, aztán ezzel dolgozni, azon, hogy a programokat megszervezzük, sűrítsük befelé, és minél jobb legyen. Hát reméljük, hogy ez így is össze is fog jönni. Egy következő kérdés feltevő. Egy bulis estén lazábban kezeled a dolgokat, vagy inkább meggondoltan mérlegelsz? Hát, nagyon jó kérdés. Mondhatni azt, hogy lazábban kezelem a dolgokat egy bizonyos szintig. Tehát ott úgy, most, hogyha elmegy bulizni az ember, akkor nem tajtékzik, tehát nem részegen, 4 kézláb, tehát nem ez a típus vagyok. 1-2 pohárral talán, de azt is nagyon egy évben egyszer-kétszer, és akkor, de akkor is, tehát így jókedv határáig, aztán nekem ott meg is állt ez az egész dolog. De gondolom most itt a kérdés feltevő arra gondolt, hogy most ilyenkor, amikor elmész bulizni, akkor így az van a fejedbe végig, hogy te egy diákpolgármester vagy, és úgymond máshogy kéne viselkedned egy bulis helyzetben, mint egy olyan embernek, aki úgymond nem ezzel a titulussal él együtt, vagy most nem is az él együtt, hanem nem ebben a titulusban szerepel. Értem, hát mondhatni igen, tehát ez is a fejemben van, mert ugye azért bennem van, hogy vajon mit mond rólam a másik, milyen elképzelése lesz, stb. És ezt nem akarom negatív irányba tolni, hanem inkább pozitívba. Tehát, hogyha elmegyünk bulizni, akkor azért észnél legyen az ember, megfontoltan gondolkozzon, és ne történjen semmi probléma. Persze. Hogy látod, milyen volt az iskolák felkészültsége a járványhelyzetre tavasszal, és miben fejlődtek a mostani korlátozásokhoz? Hát a tavaszi korlátozáshoz azt úgy szerintem minden diák nevűben elmondhatom, hogy a tananyag az sok volt, főleg azt, hogy hát lényegében a pedagógusok sem úgy készültek fel erre, nem tudták, hogy mennyi tananyagot adjanak le, meg tudom őket érteni, tehát ez tényleg számukra is nehéz, hogy mi az a diáknak, tehát ott konkrétan egyesével, hogy kinek mi az a befogadó képessége, kinek mennyire megy. A mostani az, hát majd az elején azt hallottam, hogy ugyanabban visszaestek a pedagógusok, viszont most már nem is olyan levegősen kezelik ezt az egészet, tehát azért vannak már szigorítások is ebben. Aztán majd látjuk, hogy a jövőben még milyen felkészülések kellenek még ide, hogy sokkal folyékonyabban menjen az oktatás. Köszönöm szépen a válaszokat a fiatalság nevében is. A többi kérdésre a következő Háló Dániellel forgatott videóban lesz válasz. Reméljük, hogy azt is meg fogjátok nézni. Ezek voltak a kanapépercek a Szifonban. Sziasztok!